Déli bábos hordoványon egy kis kardó kocsma van. Rögtönzött operett előadás a vidéki buszpályaudvaron, ámultak az ideérkezők, és sokaknak tátva maradt a szájuk, de nem csak a zene, hanem az itt nyílt húsbolt kínálatát látva is. Múlt szerdán nyitott új üzletet a Széles Húsbolt a közelmúltban elkészült Schlichter üzletházban, ahol kibővült választékkal várják a finomat, helyit és megfizethetőt kereső vásárlókat. A vásárcsarnoki kínálathoz képest a baromfi az, ami pluszként bekerült a kínálatunkba elsősorban. A többi termék félének a java az ott is megtalálható. Azt gondolom, hogy találtunk egy olyan céget a Taravisz cégben, akivel együtt lehet működni, nagyon szép árut ad, és nagyon ízletesek a baromfiai, és passzolnak ahhoz a gondolatmenethez, amit mi is képviselünk úgymond a piacon, hogy egy jó minőséget és visszakövethetően a származására, és abszolút egy profi partnerre lehetünk. A nyitás apropóján egy kis kóstolóval is várták az erre járókat, húsokat és sajtokat kínáltak az éhes szájú érdeklődőknek. Ebben a húsboltban ugyanis a házi jellegű tejtermékek, sőt a tartósítószermentes gombakészítmények is megférnek, sőt remekül kiegészítik a még szélesebb választékot. A Horex gombának a termékeit szerettük volna ide. Egyrészt a Horváth Csabával, a vezetőjével a cégnek jó baráti kapcsolat fűz össze. Másrészt ez a kapcsolat onnan is ered, hogy nagyon jó termékeik vannak, tartósítószermentesek, mi ezt szeretjük, ezt tesszük otthon, ezért nem volt kérdés, hogy ide is behozzuk. Szerettünk volna tejtermékeket, és ott is egy olyan céget, aki megbízható, jó minőséget gyárt, helyi, és így jött képbe a Tebikének a Mémföldcsanaki sajtüzeme, akivel szintén felvettük a kapcsolatot, és így egy ilyen együttműködést tudtunk létrehozni. Az új húsüzlet több millió forintos beruházással valósult meg, és egyelőre 4 új munkahelyet teremtett. De a tulajdonos azt mondja, ha népszerű lesz a bolt, lehet, hogy még tovább kell majd bővülniük, ez azonban egyelőre a jövő zenéje. Minden esetre a nyitás óriási közönségsikert aratott a buszpályaudvaron.